Sziasztok! Nagy Dóra vagyok. Érdeklődtök más népek nyelve, kultúrája iránt? Szeretnétek megtanulni néhány mondatot a világ egyik legnehezebb nyelvén, magyarul? Ha mindezekre a válaszod igen, tarts velem, és megismerheted Magyarország kincseit, a magyar nemzet érdekességeit. Magyarország Közép-Európában, a Kárpát-medencében helyezkedik el. Az Európai Unióban közepes méretűnek számító országot közel 10 millió fő lakja. Fővárosa Budapest, amely világvárosnak is számít. Évente több millió turista látogat el Budapestre. A Dunapart mentén található budai várnegyed, valamint az Andrássy út, Hősök tere építészeti öröksége szemet gyönyörködtető. A főváros fürdőkultúrája tartalmas kikapcsolódásra nyújt lehetőséget. Na de lássuk, mi is teszi a magyar nyelvet és kultúrát olyan egyedivé. A magyar virtus velejárója a hangszeres népzene és a virtuóz magyar néptánc. Hagyományos népviseleteink méltán tükrözik Magyarország tájegységeinek sokszínűségét. A Magyar Nemzeti Táncegyüttes világszinten képviseli a magyar néptánc értékeit. Az együttes 2018-ban észak-amerikai turnét is tartott. A magyarok tudományos téren is jeleskedtek. Számos világszerte használt eszköz, gyógyszer vagy elméleti módszer magyar feltalálók nevéhez fűződik. Ilyen például a mindenki által ismert és használt gyufa. A zajtalan és robbanásmentes gyufa feltalálója a 19. század idején alkotó Irigyi János magyar vegyész. A Rubik kocka, vagy más néven a bűvös kocka, Rubik Ernő 1976-ban szabadalmaztatott találmánya. A feltaláló eredetileg térbeli mozgásokat akart vele szemléltetni, majd kedvelt játékot fejlesztett ötletéből. A 20. század meghatározó magyar zeneszerzői Bartók Béla és Kodály Zoltán. Bartók Béla magyar zeneszerző, zongoraművész, népzenekutató, a 20. század egyik legjelentősebb zeneszerzője. Művészete és tudományos teljesítménye nem csak a magyar és az európai zenetörténet, hanem az egyetemes kultúra szempontjából is korszakalkotó jelentőségű. Kodály Zoltán zeneszerző nevéhez fűződik egy sajátos zenepedagógiai koncepció, a Kodály módszer. A Kodály módszer a magyar népzenei hagyományra épül, és annak az eszménynek jegyében fogalmazódott meg, hogy a magyar gyermek leginkább saját hazája népzenéjének, saját zenei anyanyelvének megismeréséből kiindulva juthat el a magasrendű európai műzene elsajátításához, s válhat mindenre nyitott gyermekből zeneileg is művelt felnőtté. Magyarország egy kicsiny ország méretét és népességét tekintve, ám annál nagyobb szintű sportsikerekkel dicsekedhet. Olimpiai bajnok, vívók, kajakkenuzók, világhírű sakkozók viszik országunk hírnevét szerte a világban. Puskás Ferenc, becenevén Puskás öcsi, a legismertebb magyar futballista, egyben minden idők egyik legtehetségesebb játékosa. Pályafutása világszerte ismert. Ő volt az olimpiai bajnok aranycsapat kapitánya, a Real Madrid minden idők egyik legsikeresebb sztárja, és számos sikert ért el edzőként, például Görögországban és Ausztráliában. A magyar férfi vízilabda válogatott nemzetközi tornákon képviseli országunkat. Számos bajnoki címet szerezve az olimpián,
világbajnokságon, világkupán, valamint Európa-bajnokságon a világ legsikeresebb férfi vízilabda válogatottja. Hosszú Katinka, becenevén Iron Lady, korunk egyik legkiválóbb úszónője. 3-szoros olimpiai, 9-szeres világbajnok magyar úszó. Az első olyan versenyző, aki egy időben tartotta a világcsúcsot, mind az 5 vegyes úszó számban. Kanada-Magyarország között számos kapcsolatot lehet felsorolni. Legyen az gazdaság, művészet, tudomány vagy sport, biztosan találunk példát az együttműködésre. Kanada nemzeti sportja a jégkorong, ám Magyarországon is vannak tehetséges képviselői ennek a sportágnak. Az utánpótlás terén a fővárosi Vasas Sportklub ápol élénk kapcsolatot a kanadai utánpótlás csapatokkal. Immáron 5 alkalommal vehetett részt a Magyar Sportklub U13-as csapata a kanadai PV nemzetközi utánpótlás tornán. A téli olimpiák történetében Magyarország első aranyérmét a férfi gyorskorcsolyaváltó szerezte 2018-ban. A váltó egyik tagja, Liu Shaolin Sándor, sportágában ezüstérmes lett a 2 éve megrendezett Montreali világbajnokságon. Ugyanebben az évben a váltó világcsúccsal nyerte meg a Calgaryben megrendezett világkupa versenyt. Az Ottawai Magyar Nagykövetség 2017-ben Kanada megalakulásának 150. évfordulóján egy értéktár létrehozását tűzte ki célul. A kanadai magyarság eredményei, munkája a mindennapi élet számos területén jelen van. Az értéktár bemutatja a kanadai magyarok által elért tudományos, kulturális, gazdasági vagy egyéb eredményeket, mellyel hozzájárultak Kanada fejlődéséhez. Az első kivándorló magyarok az 1880-as években érkeztek Kanadába, és településeiket Saskatchewan tartományban alapították meg. Egyes településnevek a mai napig megőrzöttek. Kaposvár, Békevár, Eszterházi. Kanada szerte találni magyarokról elnevezett utcát. Steve Fonyópart, Victoria, British Columbia. Kossuth utca, Cambridge, Ontario. Budapest köz, Kanata, Ontario. Kanada totem oszlopát az Ottawai Művészeti Iskola diákjai faragták. Az oszlop a modern kanadai társadalmat képező népek szimbólumait hordozza magán. A magyar címer előkelő helyen az oszlop bal szárnyán látható, elismerve a magyarok hozzájárulását a kanadai társadalomhoz. A magyar nyelv az uráli nyelvcsalád tagja, a finnugor nyelvek közé tartozó ugor nyelvek egyike. Legtöbb beszélője Magyarországon él, de a világszerte szórvány vagy diaszpóra közösségekben élő magyarok is ápolják nyelvi hagyományunkat. A magyar nyelv az uráli nyelvcsalád legszélesebb körben használt nyelve, a beszélők száma eléri a 13 millió főt. A magyar nyelv szókészlete gazdag. Nyelvünk az úgynevezett ragozó, ragasztó nyelvek körébe tartozik. Az ilyen tipológiájú nyelv a toldalékokat a szótő után fűzi. A magyar nyelv úgynevezett autonóm nyelv is. Azaz nyelvünk nyelvrokonaitól távol, elzárva élt és él. A finnugor nyelvi örökségünket a miénktől eltérő nyelvcsaládba és nyelvi csoportokba tartozó nyelvek körében idegen nyelvi tengerben kellett önállóan, autonóm módon továbbépíteni és megtartani. Most pedig sajátítsunk el
néhány alapmondatot magyarul. Másképpen üdvözöljük barátunkat, tanárunkat, vagy akár egy idős személyt. A magyar nyelvben tegező és magázó viszony is van, amelyben kifejeződik, hogy a két beszélgető fél milyen kapcsolatban áll egymással. Amennyiben ismerőssel találkozunk, a szia kifejezést használjuk. Ha egy nálam idősebb emberrel, tanárral vagy egy ismeretlennel találkozom, a következőképp üdvözölhetem. Jó napot! Formális köszöntéseinket megkülönböztethetjük napszakok szerint is. Az imént említett jó napot üdvözlés általánosságban használt forma. Reggel úgy köszönünk, hogy jó reggelt, este felé mára jó estét kifejezést használjuk inkább. A jó éjszakát pedig a nyugovóra térés előtti jó kívánság lehet társaink felé. A köszönés után illik megkérdezni beszélgető partnerünket hogylétéről. Ehhez két kifejezést is használunk. Mind a kettőt inkább közvetlenebb kapcsolat terén. Hogy vagy? Mi újság? Ezzel a kérdésünkkel már is párbeszédet indítottunk el a beszélők között. A beszélgetés befejeztével szintén illik elköszönni partnerünktől. Baráti körünkben elköszönéskor is ugyanúgy használható a szia kifejezés. Amennyiben magázó viszonyban állok beszélgető partneremmel, már formálisabb elköszönési formát kell válasszak. Ilyen például a viszontlátásra kifejezés, melynek rövidített változata viszlát. Ha egy eddig számodra ismeretlen emberrel kerültél kapcsolatba, kifejezheted érzéseidet a találkozás kapcsán. Örülök, hogy megismerhetlek. Ha valakinek szeretnél röviden bemutatkozni a neved, korod és nemzetiséged megjelölésével, azt a következőképp teheted meg. Dóra vagyok. 26 éves vagyok. Magyar vagyok. Végezetül néhány egyszerű, ám annál többször használt kifejezést szeretnék megismertetni veletek. Elnézést. Kérem szépen. Bocsánat. Köszönöm. Igen. Nem. Bízom benne, hogy felkeltettem érdeklődésetek a magyar nyelv, valamint kultúra iránt, és egyszer talán ellátogattok ebbe a gyönyörű országba, Európa szívében.